Simon Anikó 10 éve dolgozik egy bécsi kórház geriátriai osztályán. Német nyelvtudás nélkül vágott bele az ismeretlenbe, mára főnővér helyettes lett. Korábban Dunaszerdahelyen dolgozott nővérként, de a magasabb fizetés reményében váltania kellett. Ami engemet motivált, az volt, hogy a gyermekeim is nőttek, fejlődtek, és nagyobbak voltak a igények, és ezért döntöttem úgy, hogy külföldre fogok próbálkozni. 3-4-szerese is, amit meg tud valaki keresni. 3 napot dolgozok, 3 napot itthon vagyok, értékelték a szakmai tudásomat. Ezeket a tapasztalatokat mindet a Szerdahelyi Kórházból vittem magammal. Anikóhoz hasonlóan sokan dolgoznak külföldön ápolónővérként, ez viszont a szlovákiai kórházakban nővérhiányt eredményez. A Dunaszerdahelyi kórházban nem kritikus a helyzet. 2016 végén csupán 5 ápolónővérrel dolgozott kevesebb, mint amennyire szükség lett volna. Ha azonban betegség vagy járvány miatt egyszerre több nővér nem tud munkába állni, akkor az egészségügyi ellátás biztosítása nehézségeket okoz. Részben ezért is hirdettek meg most több állást. Z dôvodu toho, že chceme skvalitniť našu prácu, sme pripravení prijať 10 až 15 nových sestier. Chcela by som osloviť aj mladé sestričky, budúce sestričky, ktoré teraz v tomto roku ukončia školu, aby sa prihlásili. Máme teda voľné pracovné miesto ako sestra bez špecializácie, potom máme sestry inštrumentárky, by sme potrebovali, a aj pôrodné aszisztentky. Az igazgatónő azt is kiemelte, hogy igyekeznek a fizetés mellett további kedvezményeket is biztosítani a nővérek számára, valamint nagy hangsúlyt fektetnek a szakmai továbbképzésükre.